Na, skacok. Szeretném azt elmondani, ha lesz 50 feliratkozónk, akkor lesz live. És ha lesz live, fél óra Fortnite, fél óra Roblox, és még lehet Rocket League is. Lehet. Nem tudom. Ne csítek el. Úgyhogy, ja. És közben meg lemegyem a 3 órási versenyemet, közben meg 4 óra van, és elfelejtettem lemenni a versenyemet, ilyen hülye vagyok, hogy elfelejtettem azért menni a versenyre. Basszus, te hülye vagyok. Mindegy. Még lehet, hogy talán lesz ilyen is. Úgyhogy, ja. Nem szeretném mutatni, mert megmutassam. Jó, megmutatom. Még lehet, hogy lesz még World of Tanks is a live-on, de az legyen meg az 50 feliratkozó, úgyhogy kérlek titeket, legyen meg az 50. És mindenki ossza meg ezt a videót, hogy legyen meg az 50 000 feliratkozó. És mi az 50 feliratkozó? A hülyeségeket beszél, 50 feliratkozó, és akkor lesz live, minden lesz live-ban, még talán még az arcomat is megmutatom, de úgyhogy legyen meg az 50 feliratkozó. Sziasztok!